Sziasztok! Ma megnézzük megint, hogy mi újság a szeretett személlyel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mi körül forog az élete, mi történik vele, minden ilyen dolgot megkérdezünk, és előtte viszont szeretnék beszámolni nektek arról, hogy tegnap megvolt az első ilyen elengedés élő közvetítés is, és nagyon jó volt, én nagyon izgultam, nekem ez egy nagyon nagy lépés volt, hogy ilyet meg tudtam csinálni, minden kísérő dologgal együtt, és köszönöm azoknak, akik jelen voltak, és a többieket, akik nem regisztráltak, és nem voltak ott, azokat csak arra biztatnék, hogy jöjjenek, mert nagyon-nagyon fontos lenne, hogy elkezdjünk végre ne csak az üres lájkok és üres szavak és üres kommentek szintjén tenni magunkért, hanem valóban elkezdeni csinálni. Még akkor is, ha látszólag ennek semmi értelme nincsen, mert a semmittevésnek, az üres beszédnek nincsen semmi értelme, a tetteknek, ha beleállok valamibe, annak mindig van értelme. És akik mindenfélére hivatkoznak, azoknak csak azt tudom javasolni, hogy próbálják ki a másik verziót, hogy elkezdjünk csinálni valamit. Én nekem ez a véleményem, azért csinálom ezeket a videókat is, meg azokat a többieket is, mert meggyőződésem, hogy nagyon nagy szükség van arra, hogy a bennünk lévő szépet és jót felébresszük, és azt annak engedjünk teret. És azzal, hogy csak siránkozunk, azzal a szép és jó még mélyebbre süllyed, egyszerűen egy idő után elfelejtjük azt is már, hogy milyen a szép és jó. És én erre biztatlak benneteket, hogy kezdjük neki közösen. Én benne vagyok, ti is. Úgyhogy megnézzük most akkor, ennyi volt a bevezető. És megnézzük akkor azt, hogy mit lehet tudni erről a szeretett kedvesről. Mit lehet tudni erről a személyről? Hogy van ő? Mi van vele? Hogy van ő? Nagyon sokat gondolkodik a hűségen, a kitartáson, akár egy harmadik személyen, vagy egy új ismerkedés kapcsán, akihez nagyon is kötődik, illetve lehet, hogy valami máshoz kötődik, mert ez nem biztos, hogy úgy éli meg, hogy ez egy kellemes kötődés, lehet, hogy úgy éli meg, hogy az egy nagyon, hát mondjuk így beteges kötődés. Itt ez a mélyen gondolkodás, meg is kérdezem, hogy mit jelent itt ez a látogatás, hogy kire vonatkozhat ez most, mert ez így nagyon ellentmondásosnak érzékelem. Itt egy olyan személyről gondolkodik ő, akitől úgy eltávolodott egy kicsit, akivel kapcsolatosan úgy érzi, hogy nem elég értékes, és ezek a gondolatai, ezek állandóan ilyen mókuskerékszerűen állandóan körül járnak, és emiatt ő aztán nem is érzi jól magát, sőt, mint ahogy itt látható, időnként negatív jelzőkkel illeti saját személyét. Megnézzük akkor, mit jelent itt ez a bosszúság. Hát eddig a negatív jelzők, és a reményeit is. Tehát nem csak a saját személyét, hanem hogy amiben ő reménykedik, arra nézve használja leginkább ezt a negatív jelzőt.
Tehát olyan, mint hogyha lehülyézni saját magát, hogy micsoda idétlen reményeid, vágyaid vannak, szóval ilyen jellegű dolgokat, tehát így ezt gondolom, hogy ez az, ami őt jelenleg lefoglalja, de ennek a hátterében az ő kis hitűsége van. Az a kis hitűség, hogy ő nem hiszi el azt, hogy ezzel a személlyel, akivel ő találkozott, ezzel ő valóban kialakíthat valamiféle kapcsolatot. Neki ez a pillanatnyi megtapasztalása, aminek a hátterében lehet az is, ahogyan eddig őt kezelték, lehet belső gyermeksérülés, amire ugye rá szoktak erősíteni később a társkapcsolatok, a párkapcsolatok, mert hogy azért jönnek, hogy figyelj, már vedd már észre, hogy te nem vagy ennyire alacsony szinten, mint ahogy mutatják neked, de ezt sajnos ritkán vesszük észre későn, vagy egyáltalán nem. De megnézzük akkor, hogy akkor ez a szeretett személy hogyan gondol a nézőre, milyen gondolatai vannak veled kapcsolatosan, a nézővel kapcsolatosan milyen gondolatai vannak. Erre vagyok kíváncsi, hogy milyen gondolatai vannak. Elképzelhető, hogy távolságban köztetek, és őt zavarja ez a távolság, sőt, tulajdonképpen fél is attól, hogy ezt most így közelebb hozzon egymáshoz titeket, bár a vágyai erre ösztökélnék, de mégis ott van benne ez a félelem, mert mint az előbb is mondtam, ott a kis hitűség megjelenik nála. Amikor már veszem fel ezt a videót, akkor már a Vénusz, a szerelem és a pénz bolygója, az anyagi bolygója is átlépett a halakjegybe, és a halakban túláradó lehetnek az érzelmek, de bizony ott a neptunuszi energiák érvényesülése miatt az is lehetséges, hogy mi túlságosan úgy tekinthetünk egy kapcsolatra, például egy ilyen személy esetén az ő tárkarokkal váló társ részéről, vagy pár részéről, vagy pár jelölt részéről, hogy bármilyen hibája van, nem baj, majd megoldjuk, és ő is majd megváltozik. Lehetnek ilyen ködös elképzelések a kettejük a kapcsolódásáról. Én itt nem azt érzékelem, hanem őt itt még sokkal racionálisabbnak érzem. Talán ez még a vízentő Vénusznak az energiája, ahol ez az eltávolodás, ahol ez a távolságtartás még sokkal jobban érvényesült. Most már egy hónapig, március 6-áig majd ebben úszunk az érzelmekben, időszak következik, csak mondom, arra kell figyelni, hogy ne legyenek ilyen rózsaszín kötfelhők egy-egy kapcsolattal összefüggésben, hanem ilyenkor érdemes a logikát is elővenni. És őnála, mondom, még a régi energiát érzem, azt, hogy ő még fél bármibe is beleengedni magát, fél ettől, hogy ő rá mi vár rá, túlságosan is, itt az előbb, ami itt volt, túlságosan is kicsi az önbecsülése, ami megnehezíti ezt. Na most akkor a féltékenységre kérnék szépen. A féltékenységre kérnék. Lehet, hogy itt a gondolataiban már megfordul az is, hogy jó lenne beszélni az érzéseiről, jó lenne azokat elmondani neked, amit veled kapcsolatosan érez, de az is lehetséges, hogy amikor ezek a hirtelen ötletek a fejében kipattannak, akkor hamarosan el is tűnnek, vagy például még legyőzi azokat az önértékelési problémái,
Na most megnézzük itt ezt az özvegyasszonyt. Lehetséges, hogy itt ez egy másik személyt jelent, akinek ő próbál hátat fordítani, viszont ez nem megy olyan könnyen. Ez a személy, ez lehet olyan személy, aki tulajdonképpen még mindig fontos az életében, de korábban akár fontosabb is lehetett, és azért próbál hátat fordítani, mert hogy valami olyan történt, vagy olyan felismerés történt benne, hogy erre készteti őt, ugyanakkor pedig a fájdalmat, a szomorúságot azt meg azért éli meg, mert lehet, hogy itt neki olyan illúziókat kell hátrahagyni, ami őt lelkileg megbetegíti. És itt nekem amúgy ugye együtt jött ki, nem szoktam így nagyon megtartani, de itt most azt éreztem, hogy itt az állandóság és a betegség az azt mutatja, hogy ez bizony olyan energia, vagy hogy olyan érzés, gondolat benne ennek a kapcsán, hogy neki ez egy életlecke feladat. Tehát ez egy olyan életlecke ez, hogy ő neki ezen át kell menni. Egy olyan feladat, hogy ő neki ezt meg kell tapasztalnia, ezt a fájdalmat át kell élnie, és le kell győznie. És például, mint a tegnap esti élőn is elmondtam, hogy az egót ilyen megtapasztalásokkal és azoknak az ismétlésével és egyebekkel lehet meggyőzni arról, hogy akkor lépjünk túl már ezen a fájdalom érzésén, és itt még ez a folyamat éppen zajlik, tehát ez még nem fejeződött be, de úgy tűnik, mintha ez már elindult volna benne, és ez zajlana. És ennek hatása van rád, mert ugye arra kérdeztem, hogy mit gondol rólad, de ő nem tudja elvonatkoztatni, és nem is lehet tulajdonképpen, amikor valami nagyon nehéz időszakot élünk meg, akkor nem nagyon tudunk egy más témában úgy gondolkodni, hogy annak a nyomasztó tehernek a hozadéka ne jelenjen meg a más életterületeken. Megnézzük akkor, hogy ez a szeretett személy hogyan érez a néző iránt, milyen érzései vannak a nézővel kapcsolatban, mit érez iránta, mit érez ez a szeretett személy a néző iránt, mit érez. Hát szenvedélyes szerelmet, és azt érzi még, hogy elképesztően jó veled lenni. Nagyon szereti azt, amikor együtt vagytok, testileg, lelkileg szeret veled lenni, viszont nyomasztólag hat rá a múlt, itt is megjelenik. Ugye, mint az előbb is mondtam, hogy nem tudja függetleníteni magát attól a helyzettől, amiben ő van, ami őt most körülveszi, ami őt most terheli, nyomja. Tulajdonképpen a hétvégén lesz a Szaturnusz jegyváltása, amikor véglegesen átlép a Kosba, és most ez az utolsó ilyen napok, amikor ennek a végleg lezárok egy dolgot, ami már nem jó, ennek az energiáját azok érzik nagyon, akiknek ezzel kifejezetten dolga van, és úgy látom, hogy most olyan személynek az energiáját látom, akinek ezzel kifejezetten dolga van, és ő kőkeményen éli ezt meg, annak ellenére, hogy láthatóan te vagy neki a csillag,
A fény az üstökös az égen, akit követnie kell, mert kell, de ott van benne az a másik énje, az, akinek meg fájdalma van. Na megnézzük itt ezt az ellenséget. Hát belső küzdelmet, vívódást, nagyon-nagyon erős belső küzdelmet és vívódást mutatnak itt az energiák. És ami eszembe jutott az ilyenkor az, hogy amikor ilyet élünk meg, akkor nagyon hatásos az elengedés. Én például az este is meséltem arról, hogy én amikor egy ilyen szituációban voltam, akkor annak idején így tudtam levezetni ezt az energiát, amit itt mutatnak most, ezt az állandó harcot, küzdelmet, hogy de hát én mivel érdemeltem ki, miért csinálták ezt velem, miért csinálta ezt a másik velem, miért így, miért úgy, miért amúgy. Erre tökéletesen jó az elengedés technika, ártani nem ártok vele, az egészen biztos, viszont biztosan lesz valamilyen pozitív hatása rám, és ezért mondtam az elején azt, hogy aki nem csinál semmit, hanem csak ül és nézi és várja, annak az élete biztosan nem fog jobb irányba változni, akármilyen energiák érkeznek, akármennyire támogat is bennünket az ég. Azt szokták mondani, hogy aki nem akar, azon nem lehet segíteni. És ez a mondás megint egy ilyen magyar mondás, hogy aki nem tesz semmit, azon tényleg nem lehet segíteni. Tehát ez egy ilyen, hogy ő tesz-e, azt nem tudom, de biztos, hogy másnak is vannak ilyen lezáratlan dolgai, aminek most van itt az ideje, illetve az élet más területén lehetséges, így például lezárni azokat a siránkozásokat, hogy esetleg valami nem jött össze, valami például a munkában, vagy vállalkozásban, vagy párkapcsolatban, hogy nem úgy sikerült, ahogy elterveztük, és azoknak a lezárása az most nagyon időszerű, és ha ilyen érzésünk van, akkor engedjük meg ezt, és akkor ilyenkor nagyon jól tud jönni ez az elengedés. Én magam is csinálom folyamatosan. Még az ajándékot kérném szépen, hogy mi az a múlt itt ebben az esetben, mi az, amitől eltávolodott. Hát itt, amitől eltávolodott a múltban, az a hite. Illetve lehetséges, hogy más megközelítésben volt. Másképp élte meg a hitét, és az is lehetséges egyébként, például, amit én most nagyon fontosnak érzek, hogyha egy változás bekövetkezik az életemben, akkor képes legyek megtartani a valódi énemet, és ne vegyek fel egy újabb szerepet, és ne vegyek fel egy újabb maszkot senki kedvéért, hanem megtartsam az én belső valómat. Ezt így nagyon szépen szokták mondani, hogy maradj tengelyben, meg maradj a középpontodban, miről beszélnek, tehát hogy így konkrétan ezek olyan lózungok az én értelmezésemben, olyan semmit mondó dolgok. Ez a lényeg benne, hogy én tudjam, hogy ki vagyok, és bármi történik, ott meg tudjam tartani magamat. És ne vegyek fel szerepet, és ha fölveszek egy szerepet, akkor mindjárt vegyem észre, hogy ja, ezt már a múltkor is eljátszottam, és nem jött be, és akkor vissza tudjak menni. Ahhoz nagyon nagy tudatosság és nagyon nagy fejlettség kell, hogy az ember bele se menjen ilyen magamra veszek egy régi szerepet dologba. És én szerintem nagyon kevesen vannak ilyenek, akik ezt meg tudják tenni. Én biztosan nem tartozom közéjük. Úgyhogy ezért is mondom azt, hogy ő neki is ez lenne a feladat, hogy legalább ezzel tisztába jöjjön, hogy ez lenne a dolga. Ez akadályozza meg abban, hogy ezt a gyönyörű érzést, amit irántad érez,
azt ő meg tudja valósítani. És itt hát látható, tehát azon nincs mit ö, szaporítani a szót, hogy milyen nagyon csodás érzésekkel van irántad, az sokkal fontosabb, hogy ő mind megy keresztül, és ha ő ezen megy keresztül, akkor valószínűleg a nézők között is sokan vannak olyanok, akik hasonlóan mennek, mert ahogy szokták mondani, hogy tükrözzük egymást, hát ilyen szempontból tükrözzük, hogy ami neki feladat, az nekünk is. És azért is erre helyezem a hangsúlyt, hogy az ő feladatai révén próbálok rávilágítani arra, hogy ránk milyen feladatok várnak, és hogy annak kellene elébe menni, hogy nem kivárni, ameddig jön egy ilyen Szaturnusz jegyváltás, aztán jó fejbe kólint bennünket, mint energia. Megnézzük akkor, mire lehet számítani ettől a szeretett személytől a következő néhány napban, egy hétben. A néző mire számíthat ettől a szeretett személytől, mire számíthat tőle, mire számíthat a néző ettől a szeretett személytől. Következő néhány napban, egy hétben. Hát hiányolni fogja továbbra is az, hogy nem vagytok együtt, emiatt aztán nagyon rosszul érzi magát, viszont itt megjelenik ismét az a bizonytalanság attól, hogy most mi lesz, hogy legyen, ami az elején látható volt, az a félelem, nem tudja, hogy mit csináljon, nem tudja, hogy jöjjön-e, belevágjon-e, változtasson-e, és itt kérnék szépen a bíróra. Hát a reményeit, ő szeretne új dolgokat megélni, szeretne egy új valóságot az életébe, de egyszerűen olyan, mintha ő eddig ezt az oldalát soha nem élte volna meg, hogy ilyen nagyon nagy remények, vagy ilyen nagyon nagy vágyak lettek volna benne, és ezzel nem tud mit csinálni, mert ez egy hatalmas ugrás lenne neki, egy hatalmas változás, és ez elbizonytalanítja. De mitől fél? Féltékenységre kérnék szépen, hogy mitől fél? Fél a magában nézéstől, fél attól, hogy amikor magában néz, akkor állandóan csak az akadályokat látja az érzései megélésének kapcsolatosan, viszont ott vannak a vágyai, és ezek olyan erősek ezek a vágyak, hogy ezzel ő nem tud mit kezdeni, és inkább azt gondolná, hogy jobb lenne ezt hátrahagyni, jobb lenne, hogy ezzel nem törődni. Viszont ahogyan az előbb is láttuk, hogy szenvedélyes szerelmet érez irántad, a néző iránt, és nem tudja figyelmen kívül hagyni, bármennyire is szeretné, de mégis azt szeretné, hogy ne azzal törődjön. Mert, mint mondtam, ő még a régi sebeinek a begyógyításával foglalkozik, tehát, hogy ez most teljesen reális, ahogyan ő erre reagál, ez teljesen valid ebből a szempontból, szóval itt nem ígérném azt, hogy itt lesz találkozás, bár ekkora szenvedély, vagy ekkora energiát, amit itt érzékelek, ez alapján még akár az is lehet, hogy ő fogja magát is jelentkezik, de én sokkal nagyobbnak érzem azt, hogy a múltnak a feldolgozásával van éppen elfoglalva, és az nagyon nehéz a számára.
Köszönöm, hogy itt voltatok, és itt vagytok, és nézitek a videót. Remélem, hogy ez is tartalmaz valami olyat számotokra, amit be tudtok építeni a saját életetekbe, hogy valami jót is mondott a számotokra. Köszönöm a lájkot, a feliratkozást, köszönöm a kommenteket is, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!